Teljesen természetes, hogy minden szülőnek a saját gyermeke a legkülönlegesebb, ezzel mi is így vagyunk. És amikor elkezdtük tervezgetni, hogy milyen legyen a babaszoba, az is egyértelmű volt, hogy valami nagyon-nagyon különlegeset szeretnénk. Amikor elkezdtünk álmodozni a babaszobáról, akkor mindenképpen valami olyan bútort szerettem volna, ami egyedi és személyre szabott, úgyhogy ilyen lehetőségek között kutatva találkoztunk végül a Babó csapatával. Ami első körben nagyon megfogott, hogy volt egy személyes kötődés, egy személyes történet a bútorok mögött, és én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon lényeges. Aztán amikor először összeültünk, és megmutatták, hogy milyen lehetőségek vannak, hogy milyen dolgokra képesek, akkor abszolút meggyőztek, és biztos voltam benne, hogy nyugodtan rájuk bízhatom az álmaimat, az ötleteimet. Az általam már összegyűjtögetett inspirációs képek alapján Csabáék készítettek egy gyakorlatilag 100%-ig valósághű tervet, ami alapján tényleg már ránézésre el tudtuk dönteni, hogy ez az a bútor, amit szeretnénk. Az egész tervezési folyamat alatt azt éreztem, hogy jó kezekben vagyunk, hogy ez egy profi csapat, és aztán, amikor elérkezett a beszerelés ideje, akkor erről a gyakorlatban is meggyőződhettünk. Pontosan azt a bútort láttuk, viszont élőben, fantasztikus minőségben, amit korábban is láthattunk a 3D-s terveken. Apróságokra is odafigyelnek a készítésénél, tehát hogy a fiókok például zajmentesen záródjanak, hogy a gombok olyan kialakításúak legyenek, hogy a színek úgy harmonizáljanak egymással, tehát minden részletre odafigyelnek, és ez nekem nagyon-nagyon szimpatikus. Azóta is csak gyönyörködünk ezekben a bútorokban, és azt gondolom, hogy tényleg sikerült igazán méltó környezetet teremtenünk a kislányunk érkezéséhez. Ha le kellene írnom az élményt, hogy mit éreztem, amikor beléptem a kész babaszobába, akkor azt hiszem csak annyit mondanék, hogy tényleg gyönyörű lett, fantasztikus, úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm a Babó csapatának.